Hello mindenkinek! Ezt a videót azért készítettem, hogy bemutassam nektek a Cities Skylines 2 egyik legújabb, egyben legígéretesebb Content Creator packjét, a Leisure Venues-t. Habár eredetileg nem terveztem ilyen tartalmat, azonban rá kellett jönnöm, hogy a szokásos hétfői videóban nem tudnám valamennyi épületet bemutatni, főképpen, hogy a CS 10. évfordulója alkalmából még további két Content Creator packkel, valamint ingyenes tartalmakkal, parkokkal is gazdagodhattunk. Viszont, mivel a Leisure Venues már nem ingyenes, hanem fizetős tartalom, így arra gondoltam, hogy akkor most a teljesség igényével bemutatnám egy csomag mind a 30 épületét, így segítve abban, hogy vajon neked megéri, vagy nem éri meg jelenleg 8 eurót költeni erre a csomagra. Lássuk tehát, hogy mit is kaphatsz a pénzedért, már is mutatom Leisure Venues tartalmát. Ez a bemutatás pedig a lehető legegyszerűbb módon fog történni, fogtam és minden épületet ide leraktam, ami a Leisure Venues-ben található. Ez 23 Signature Building plusz 7 darab park. A Signature Building az csak egyszer megépíthető, és ezeket pedig itt fogjátok majd találni a Commercial Signature Buildingek között, míg a parkokból több fajta áll rendelkezésre, tehát vannak nekünk kis parkjaink, vannak nekünk nagy parkjaink, illetve vannak nekünk nagy sportparkjaink, ez így összesen 7, plusz a 23 Signature Buildinggel összesen 30 darab épületet kaphatunk ebben a csomagban. Nézzük akkor őket részletesen. Ezek a Signature Buildingek, mint a csomagnak a neve is mutatja, szórakoztatási helyszínek, vagy szórakozási helyszínek, azt célozzák, hogy a városunk élhetőbb, szerethetőbb legyen, illetve többfajta szórakoztatási létesítményt tartalmazzon. Vannak itt bárok, kocsmák, de például egy egészen nagy e-sport aréna is. Nézzük ezt az elsőt. Ez a Fleur de Thé névre hallgat, ami gyakorlatilag egy teasszalon, egy gyönyörűséges terasszal, amely kiváló reggeliző, ebédelő hely, illetve arra is jó, hogyha valaki éppen délután csak beugrana egy-egy fánkra vagy kávéra. Alapvetően nagyon jól néz ki, nekem tudjátok mi jut róla eszembe? Tök nem ide illő, de van a Zugligeti villamosnak, az 58-as villamosnak egy ilyen hasonló favázas épülete, gyakorlatilag ami ma a 291-es busz és a Libegőhöz megy föl, annak a helyén volt régebben a 158-as busz, amikor még a Moszkva térről indult, akkor még Moszkva térnek hívták a mai Széll-Kálmán teret, illetve annak elődje pedig egy villamos volt, amely szintén a Moszkva térről egészen a Zugligetig ment fel, és mai napig megmaradt egy ilyen favázas villamos megálló, amely gyakorlatilag hasonlóan néz ki, mint ez a Fleur de Thé. Egyébként szerintem teljesen jó ez az épület, a nagy kár, hogy csak egyszer lehet megépíteni, ezt például simán el tudnám képzelni többször is a városomba. Egy abszolút kicsi, kompakt épületről van szó, nagyon jó be lehet illeszteni. A környezetben 8 darab alkalmazott, 12-es vonzerővel, 2 növeli a jólétet 500 méteren belül, és 10 darab ételt is ad. A következő, ez már egy nagyobb épület, ez a Riverside Grill névre hallgat, nagyon jó kis szökőkutat, lámpát kapott. Egyébként az egész csomagnak az a jellegzetessége, hogy nagyon jól ki vannak dolgozva az egyes épületek. Ez alapvetően, mint a többi épület is a contemporary, vagyis a kortárs stílusban készült. Hogyha itt nagyon beleközelítünk, akkor azt fogjuk látni, hogy abszolút a kidolgozottság jellemzés van, egyfajta gyári feelingje is. Én azt gondolom, hogy ez gyakorlatilag ilyen
steak bar lehet, de mindjárt megnézzük a leírását, valóban prémium húsokat, és hát mi más jelenteni a prémium húst, mint a steaket, fog nekünk kínálni, növelni fogja városszerte is a vonzerőt, illetve 750 méteren belül 4-jel több jólétet biztosít, és már 20 darab ételt fog kínálni, akkor a foodnak a feldolgozott változata lesz a meals, ami pedig szolgáltatásként fog működni ebben a játékban. És természetesen jár hozzá egy ilyen csinos kis terasz is. Azt gondolom, hogy ez is nagyon szépen működik, és ez viszont már tényleg egy nagyobb méretű épület, ez jobban fog uralkodni a környezeten. Talán ezeket irodai negyedek közelében lehet érdemes tenni, de gyakorlatilag egyébként bárhova. A Leisure Venues csomagnak ez egy nagy előnye, hogy gyakorlatilag bárhová be lehet tenni az épületeket. Nem úgy, mint a többi 2 csomag esetében, amelyek inkább a réteg műfajt képviselik. A következő Espresso on the go, itt van végre egy kávéház is. Abszolút azt mondom, hogy ez is a kidolgozottságról árulkodik, és arra is nagyon figyeltek, hogy maga a hely az akadálymentes legyen. Abszolút látszik, hogy minden propot használtak, ami eddig a játékban elérhető. Újabbakat talán nem, de itt is ez a barnás, contemporary, kortárs színvilág érhető tetten. Ez alapvetően egy olyan kávézó, amely nem csak egy leülős, beszélgetős hely, hanem elvitelre is kínál kávét, sőt nem csak kávét, hanem változatos frissítőket, hűsítőket, így például a nálunk is egyre népszerűbb bubble tea-t, vagyis a buborék teát. Gondolom itt is aranyárban adják, mint nálunk. Egy picikét más műfaj, de hogy a tengeri herkentyűk szerelmeseinek is kedvezzünk, itt van ez a Lobster Tail nevezetű, amely így első látásra leginkább az angol száz stílust fogja képviselni. Alapvetően persze mindegyik épület, inkább ez az angol száz stílus, de ez tipikusan az az épület, amit én például Angliában tudnék elképzelni, ahol lehet eszegetni a rákokat, kagylókat és az egyéb más finomságokat, például lazacot, illetve akinek van rá pénze, annak a vörös tónhalat is. Ez is egy teljesen rendben levő kis épület, és ezt is gyakorlatilag bárhová el lehet helyezni, inkább persze felső középnek tartanék fönn egy ilyen épületet, mert annyira nem fancy, annyira nem puccos, viszont tengeri herkentyűket általában nem a szegények szoktak enni. Itt van végre egy igazi, hamisítatlan amerikai steakhouse, ott is van. Igazából el se olvastam, hogy Authenticity of American Steakhouse, vagyis hogy az amerikai steakhouse-nak az autentikus, vagyis a korhű változata, de ebből is nagyon látszik. Hát magam is voltam ilyenben, New Yorkban, annó, és ez az, amikor tényleg nem kérsz mást a steakhez, csak egy adag krumplit. És ez tényleg semmi más nem kell, van rajta egy alapvető fűszer, például rozmarin, meg van rajta a vaj, amely az amúgy is krémes steaken puhára olvad, és ezáltal még finomabbá teszi azt. Ennek az épületnek viszont az is az előnye, hogy 1%-kal csökkenti az importnak a költségeit. Nem olyan sok, de azért mégiscsak valami, és sok kicsi sokra megy. Egy teljesen más műfaj, La Cuillère d'Argent, és remélem, hogy jól ejtettem ki, mert hogy aki a Content Creator Packet készíti, az nem más, mint Gruny, akinek a nevéhez egyébként a francia Content Creator Pack, vagyis ingyenes Region Pack készítése is fűződik, úgyhogy értelemszerűen ebben a csomagban is helyet kaptak a francia típusú épületek. Itt egy gourmet étteremről van szó, ami viszont már inkább a módosabb rétegnek jöhet jól, és ez tökéletesen példázza azt, hogy mi is az, amire vágyhat a felső 10 000. Ez is egy kávézó, viszont ez már 20 turizmust is fog kínálni,
itt a városunkban jövő turisták is tudják majd költeni a pénzüket. Az egyik kedvenc épületem ez a darabja, a Content Creator Packnek, nem véletlenül nagyon-nagyon jól sikerült. Hogyha megnézzük, akkor itt egészen megpróbálok bele közelíteni, amennyire csak lehet. Egyrésztről, hogy nagyon zöld, ez nagyon-nagyon jól van eltalálva, szerintem ez az előtér, és mindezeken túl pedig, hogyha belenézünk, akkor abszolút kidolgozott épületről van szó, megmutatom nektek hátulról is. Itt még a terasz is megtalálható, ide ki lehet jönni chillelni, illetve itt hátul is nagy parkoló áll rendelkezésre. Igaz, itt nincsenek akadálymentes parkolók. Szerintem ez egyébként az egyik legjobban sikerült darabja ennek a csomagnak. Szintén a contemporary vonalat erősíti, de már nem kávézó, hanem fagyizó, a Gusto Gelato, amely szintén egy kidolgozott épület, és van ilyen nagyon helyes kis tetőterasza is. Hát ez az, ahol akár szívesen fizet az ember 7-800 forintot is egy gombóc fagyiért, mert hogy a látvány, különösen, hogyha jó helyre helyezzük el, és simán el tudom képzelni, akár mondjuk valami nagyon magas részre is, ezt a Gusto Gelatót önmagáért fog beszélni. És ebben az esetben szívesen fizeti meg az ember a látványt is. Ha még tovább megyünk, akkor itt van egy megint más típusú épület, ez megint egy teázó, ez ilyen kis cuki fajta, amely a Summer Season Recreation, vagyis a nyári pihenés, nyári feltöltődéshez is hozzáad valamit. Ez egyébként nagyon érdekes, mert olyan újfajta jellemzők vannak itt, ami mintha eddig nem volt. Elképzelhetőnek tartom, hogy ezzel már előkészítik egy kicsit a Bridges and Ports kiegészítőt, és lehet, hogy ez a Bridges and Ports lévén, hogy nyáron jelenik meg, nem csak a tengerészeti negyedet fogja jelenteni, hanem tényleg egy újfajta életet fog lehelni a városba, és ebben szerepe lesz talán ezeknek a Summer Recreation-öknek is, amit itt láttunk. Lehetséges, hogy mire ez a kiegészítő megjelenik, már egy igazi jó buliváros tudunk építeni, ami egyébként abszolút jól jönne az én Cocktail Citym szempontjából is, amit pont ilyesmire tervezek. Ha még tovább megyünk, akkor van itt egy apotéke nevezetű, ami most nem a gyógyszertárat fogja jelenteni, hanem egy olyan helyet, ami koktélokat, illetve garantáltan jó környezetet, good vibe-ot fog kínálni. Simán el tudom képzelni ezt is sok helyen. Az is igaz, hogy a tűzfalak miatt ezt leginkább sarokra tudom elképzelni, de majd a szokásos hétfői tartalomban ezek közül jó néhányat úgyis meg fogok építeni. Ha még tovább megyünk, akkor már egészen nagy épületet láthatunk, nem más, mint az Oázis konyhát, amely a latin életérzést hozza el nekünk, és ez egy autentikus étterem, külső, illetve belső résszel is. Gondolom, hogy jó drága is lehet itt ebédelni. Még egy épület a kisebbek közül, amely azokat a vendégeket célozza meg, akik éjszaka szeretnének szórakozni, ez pedig nem más, mint a Horizon Lounge. Alapvetően eklektikus, illetve világzenét fog kínálni, és ez lehet a végső cél, legalábbis a leírás alapján az éjszakai szórakozásra. Vagyis itt fognak majd lerészegedni, illetve itt fogják befejezni a lerészegedést a fiatalabb és idősebb városlakók, inkább ez utóbbi, mert ahogyan ez az épület kinéz, valószínűleg jó drágák a különböző sörök, borok, a koktélokról aztán már nem is beszélve. Átmenve ide a másik oldalra még további épületeket tudok megmutatni, szintén az éjszakai élethez tartozik, ez az Eclipse Nightlife, amely egy non-stop szórakozó hely, és ahol abszolút átélheti az ember
a zene és a buli szépségeit. Hogyha kettőt összehasonlítjuk, akkor teljesen ugyanazokat a jellemzőket találjuk, ugyanannyit ad hozzá még a szórakoztatáshoz is, de itt többen tudnak dolgozni, itt 52-en, itt pedig 13-an, tehát ez egy nagyobb hely lesz. Én ezt simán elegánsabb helynek néztem volna, de ezek szerint akkor ezek egymással abszolút pariban vannak, a kis testvér és a nagy testvér. Legyen egy sörfőzde is, természetesen úgy sörfőzde, hogy itt inni is lehet. Egy jó nagy helyről van szó, ahova bárki beülhet munka után, éppen ezért ezt is inkább iroda mellé raknám, hogyha majd valós környezetben ezt meg fogom építeni. A következő a Pinfall Palace, hogyha már bulisztunk is, akkor bowlingozzunk is egy kicsit. Ez egy bowling alley, vagyis egy bowlingos hely, elég nagy épület, elég sok parkolóval, akadálymentes parkolóval, valamint még az elektromos autók is itt tudnak parkolni. Természetesen nem a Teslák, hiszen azok most már mennek ki a divatból. Nem is tudom vajon miért. Következő egy mozi, méghozzá egy multiplex mozi, a Cinevista, amely 24 alkalmazottat fogad magában, és viszonylag nagy hatósugaron belül 3 kilométeres környezeten belül növeli meg a jólétet. Alapvetően, és ez lehet, hogy egy kicsikét rossz indulatú, nekem elsőként a Workers and Resources Soviet Republic mozia jutott eszembe, de természetesen ez nem egy kommunista mozi, annál azért jóval kipofozottabb állapotban van, ettől függetlenül viszont eléggé dobozszerű. Viszont ami igazán érdekes, ez a kis kikacsintás, hiszen itt megtaláljuk a Paradoxnak a legsikeresebb játékait film poszterek formájába, így például a Prison Architects-et, ami nagyon érdekes, hogy nem a Prison Architect 2, hanem a Prison Architects. Ugye, mint tudjuk, a Paradox bizonytalan időre elhalasztotta a Prison Architect 2-es részének megjelenését, bár azt gondolom, és amikor beszéltem erről, abban az éves videóban, amelyben bemutattam azt, hogy én milyen játékokat várok 2025-ben, a linket itt mindjárt megtaláljátok ahhoz a videóhoz, akkor mondtam, hogy szerintem 2025-ben már majd meg fog jelenni. De van itt Stellaris, természetesen itt a Chirpy, az elmaradhatatlan, az nem egy játék, de a szimbólum, illetve itt található a Surviving Mars, amely szintén egy nagyon sikeres Paradox játék, és amelyből több részt is láthattatok már ezen a csatornán, stream formájában. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes kikacsintás, nekem az jutott eszembe, hogyha valakinek ismerős a Szomszédok teleregény, amikor Taki bácsi bekapcsolja a tévét, és ott éppen véletlenül a szomszédok megy. Ha már a kikacsintásoknál tartottunk, itt van a Skylines Heritage Museum, vagyis a City Skylines-nak az Örökség Múzeuma. Itt nem látom, hogy lenne City Skylines pószter, akkor ezek szerint ez alapvetően csak egy városi örökség múzeum, ahol bárki feltöltődhet, illetve kulturálódhat is. Magáról az épületről azt tudom elmondani, hogy olyan múzeum forma, bár annál talán egy picikét dobozszerűbb, viszont a udvaron található szobrok, azok remekül földobják ezt, és ezek is olyan propok, amiket bárki megépíthet amúgy a játékban, hiszen ezek már eleve benne vannak a repertoárba. A Corner Theatre, vagyis a sarki színház, amely egy modern színház, és arra hivatott, hogy a művészeteket közelebb hozza az emberekhez, 45-ös szórakoztatási boostot fog adni, ezt is nyilván sarkokra célszerű megépíteni, mert hogy 2 darab tűzfala is van, de
Az is lehet, hogy mondjuk körülvesszük kicsi úttal, és akkor úgy is elég jól tud érvényesülni. És itt van egy még nagyobb épület, a Majestic, amely egy luxus mozinak számít, és természetesen itt is megtaláljuk a különböző paradoxos kikacsintásokat, és gyakorlatilag ugyanazokat fogjuk megtalálni, de ezt már például egy bevásárlóközpont mellé tudom elképzelni. Nagyon jó inspiratívak egyébként ezek az épületek, majd úgyis meglátjuk, hogyan tudnak ezek érvényesülni a városainkban, de alapvetően jó előérzetem van. Itt van a Nitro Kingdom nevezetű épület, amely gyakorlatilag egy go-kart pályának felel meg, és 66-os vonzerővel fog rendelkezni. Az majd nyilván egy érdekesebb kérdés lesz, hogy ebből milyen hangok fognak kiszűrődni majd működés közben. Most egyelőre még itt nem dolgozik senki, hiszen ez egy ilyen bemutató, mint a neve is mutatja, DLC City, tehát ide fogom lerakni a különböző DLC épületeket, itt viszont a teljesség igényével, tehát mindent be fogok mutatni, és hogyha tetszik ez a tartalom, akkor komment, like, feliratkozás, és a jövőben is csinálok majd még ilyen bemutató tartalmakat, ezzel is segítve azt, hogy az adott Content Creator Packet vagy DLC-t megvedd, vagy sem. Ez pedig a Deep Blue Oceanarium, amely több mint 9000 tengeri állatot tartalmaz, a medúzáktól egészen a cápákig 72-es vonzerővel rendelkezik, és 60-at ad hozzá a szórakoztatáshoz, ez eddig a legnagyobb. A művészetek fóruma, ez gyakorlatilag a mi vásárcsarnokainkhoz hasonlít, még egy picikét a fővámtéri nagycsarnok is eszembe jutott, de maradjunk inkább egy Rákóczi térnél, mert annyira azért nem néz ki jól, mint a mi nagycsarnokunk, amely egyébként a világ egyik legszebb nagycsarnokának számít, viszont ez is inkább kiállítás lesz, nem pedig ételt lehet itt venni. Érdekesség, hogy a Tattoo Studio tartja fent. Még egy épület, ez pedig a legnagyobb, ez a Shard Arena, amely az e-sportoknak fog otthont adni. Ez tényleg egy hatalmas, monumentális épület, rengeteg parkolóval, és ezzel a contemporary kinézettel. Baromi jól néz ki, nagyon jó ez az árkádos rész, ez ugye nem tartalmaz tetőteraszt, viszont itt garantáltan jól össze tudják mérni az erejüket az emberek. Starcraftban, vagy akár mondjuk egy WoW-ban 143-as vonzerővel rendelkezik, akkor eddig ez a legnagyobb. Ezek lennének tehát a unique buildingek, most nézzük meg akkor a parkokat. 7 fajta park, illetve sportpálya közül választhatunk. Vannak itt kisebb, nagyobb parkok, illetve nagyméretű sportpályák is. Ezeknek a nagy előnye, hogy viszont már többször is meg lehet építeni. Az első a Dockyard Launch Park, ez gyakorlatilag összhangban van a Dockyard Launch egyszer megépíthető épülettel. Tipikus kerthelyiségről van szó, amely kiváló evésre, ivásra és 25 darab rekreációt ad hozzá a városunkhoz. Color Plaza, mint neve mutatja, ez egy nagyon színpompás épület, van itt játszótér, van kondipark, illetve teniszpálya is belefért ebbe. Ez gyakorlatilag egy egyveleg épület, de nagyon jól összerakták, nagyon jól összekalapálták. Tetszik nekem ez a kompozíció, és valószínűleg, hogyha ide lemegyünk, akkor itt még a WC is megtalálható, ráadásul rögtön koedukált WC, reméljük rendesen takarítják is, hogy ne olyan állapotban legyen, mint általában a parkokban a WC-k. Ha megyünk tovább, akkor már a nagyobb méretű parkoknál ez egy nagyon érdekes épület, a Neo Barracks. Ezt nem mondanám olyan épületnek, amit többször megépítenék a városban, de egyszer mindenképpen. Ez egy katonai barak volt, amit átalakítottak és újra gondoltak, és most már
egy igazi pihenőhellyé vált. Alapvetően kiállításoknak fog otthont adni, és nagy mérete ellenére összesen 30 darab rekreációs pontot kaphatunk. Még 4 park. Az első, ez az Apex Climbing, ez gyakorlatilag egy mászófal, amely az Indoor Recreation-t, vagyis a beltéri szórakoztatást fogja növelni. A beltéri szórakozás az akkor fog kelleni a városlakóknak, amikor esik az eső. Ideális lehet ebbe az épületbe az eső elől menekülni, és ráadásul még sportolnak is, hiszen a falmászás az egy nagyon kemény sport, és elég brutál alkarokat tud csinálni. Következő a Sports Hub Pavilion, ha már a sportolásnál tartottunk. Ez alapvetően nem sportolásra való, hanem arra, hogyha valaki nézni szeretné a sportot, akkor itt található egy baromi nagy kivetítő, itt lehet vedelni a söröket, a koktélokat, és lehet nézni a meccset. 50 darab rekreációs pontot fog adni. A Gameset meccsnél pedig már van lehetőség sportolni is, de inkább az ilyen elegánsabb sportokat, mint például a minigolf, vagy akár ez, ha jól látom, akkor ilyen röplabda, vagy zsinórlabda pályaszerűség, nem nagyon vagyok jó a labda játékokban, de valami olyasmiről lehet szó. Ez is a contemporary stílusban fogant, és ez is eléggé sok helyen lerakható, már egy nagy épületről van szó. És a végére maradt az egész csomagnak talán a legnagyobb épülete, ez pedig a Sportpark Complex, amely, mint látható, 7500-ba kerül a fenntartása havonta, amely azt hiszem a parkoknál soknak számít. Itt gyakorlatilag minden megtalálható, a különböző futballpályák, található itt deszkás pálya, illetve belül még egyéb sportolásra is van lehetőség, de ez alapvetően kültéri helyszínnek számít. Ez lett volna, tehát a Leisure Venues-nek a bemutatása. Sokszínű, sokoldalú csomagot kaphatunk, ez által jelenleg, ha önálló Content Creator Packként veszed meg, akkor 8 euróba fog kerülni 7,99-be. Úgy gondolom, hogy a Beach Properties eredeti 9,99-éhez képest ez abszolút egy jó ajánlat. Hiánypótló, a csomag mindenképpen megvenném, hogyha már nem rendelkeznék vele az elővétel miatt. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, egy kommentel, lájka, feliratkozással jelezd, és tervezek még a másik 2 Content Creator Packről, a Dragon Gate, illetve a Mediterranean Heritage-ről is egy hasonló videót készíteni. Legyen szép napotok, és jó játékot a City Skylines-szal! Sziasztok!